már csak azért követlek Instán, hogy lássalak, hogy mosolyoddal emlékembe mélyen ássalak. Telekdi Dániel Márton, azaz Tédeni koncertjével veszi kezdetét a 2023-as Keszthely Fest a főtéri nagy színpadon. Olyan slágerek köthetőek a nevéhez, mint a Csak te, a Péntek vagy a Szívtelen. Pénteken a Csík zenekar és Presser Gábor, szombaton az Első emelet, vasárnap pedig Szikora Róbert és az Ergo előadásán tombolhatnak a rajongók. 2023-ban. A programokról sajtótájékoztatón számolt be Manninger Jenő és Stadler Tímea. Elhangzott, az Európa Kulturális Fővárosa projekt egyik fő szempontja, hogy közösségeket virágoztat fel, Keszthelyen ez könnyen megvalósítható. A fesztivállal úgy tud csatlakozni a város az EKF-hez, hogy a fellépők képviselik azt a színvonalat, ami a programhoz méltó. Igen magas színvonalú előadók, igen sokrétű programmal szolgálják ezt az Európa Kultúrás Főváros projektet, és amellett természetesen az a célja, hogy nem csak itt szűkebb régiónkban, hanem szerte Európában fölhívjuk a figyelmet arra, hogy itt milyen kulturális közösségek vannak, és ezt mutatja be tulajdonképpen a Keszthely Fest is. A korábbi évektől eltérően idén a zene mellett szerepet kap az irodalom, a képzőművészet, az állatvédelem és a mentes ételek is. Minden korosztályra gondoltak a szervezők, hiszen több gyermekeknek szóló esemény lesz. Megtalálhatják az érdeklődésüknek megfelelő produkciókat a fiatalok a Vivéra színpadon, a felnőttek pedig érdekes előadásokat hallgathatnak a dallamok és a finom falatok mellett. Teljes szervezői csapat már hetek óta ezen dolgozik, mert azért azt tudni kell, hogy ahhoz, hogy a nagy fellépők, vagy a közreműködők, vagy a képzőművészek ott legyenek, ez nagyon-nagyon sok előkészítő munka, telefonálás, adminisztrációs munka előzi meg. A szervezők bíznak abban, hogy a színes palettával nem csupán a helyiek érdeklődését tudják felkelteni, hanem többen tervezik úgy a nyári kikapcsolódásukat, hogy ebben az időszakban a városban tartózkodjanak. A Keszthely Fest főbb helyszínei a főtér, a Sétáló utca, a Várkert, a Balaton Színház és a Helikon Kastély Múzeum lesznek. A Zenepavilonnál a Keszthely TV július 8-án 17 és 19 óra között élő adással jelentkezik.